Sziasztok! Ez a 12 voltos 140 amperórás litium vasfoszfát akku volt már egy videóban, van róla egy komplett bemutató videó, kapacitást tesztel meg mindennel, itt meg tudod nézni, ha még nem láttad, de most azért lesz róla még egy, mert időközben rájöttem, hogy ez szétszedhető, vagyis hát ugye mindegyik szétszedhető, csak ezután össze is rakható, ugyanis nem úgy van ráragasztva a teteje, hanem 6 csavar tartja, és így levehető anélkül, hogy roncsolni kellene az akut, és ez lehetőséget ad a számunkra 3 dologra, és egyrészt, hogy megnézhessük, hogy úgy általánosságban egy ilyen fajta akunak a belsejében mi található, meg tudjuk nézni azt is, hogy konkrétan ez a példány milyen minőségű alkatrészekből és milyen minőségben van összeszerelve, és harmadrészt azt is meg tudom nektek mutatni ennek kapcsán, hogy milyen lehetőséget, milyen plusz lehetőségeket ad a számunkra, felhasználók számára az, hogyha egy akku ilyen módon szétszedhető. Tartsatok velem! Összesen 8 darab csavar tartja, 3-nak a kupakját már kiszedtem itt az előbb próbaképpen, ilyen kis fekete műanyag kupakok zárják le a csavaroknak a lyukait. Hát így viszonylag szépen azért nem lehet teljesen roncsolás nélkül kiszedni ezt a kis kupakot, de viszonylag szépen ki lehet, hogyha egy ilyen megfelelően hegyes egy kis késsel így az ember alányul, alászúr, és akkor így megpróbálja kifordítani, akkor így viszonylag normálisan ki lehet szedni, anélkül, hogy különösebben roncsolódna az akkumulátor. Látod? Itt egy picit meglátszik a nyoma, de egyáltalán nem vészes. És hát így mind a 8 ilyen kis kupakot ki kell szedni a helyéből. Az látszik, hogy nem arra van tervezve, hogy kiszedegessed, mert nincsen ilyen kis, nem is tudom, olyasmi kis pöckel kialakítva, amivel ki lehetne szedni, tehát nem arra van tervezve. Nyilván ez a garanciavesztő tényező, tehát hogyha így elkezdett szétszedni az akut, akkor nyilván a gyártó onnantól kezdve nem fog rá garanciát vállalni. Én is csak azért teszem meg ezt, mert úgy döntöttem, hogy ezt megtartom, mert ez az a méretkategória szerintem, ami így tök jó, ilyen kicsi méretű, ilyen 10 kilónál aláig több, és azért ez a 140 amperóra már elég sok mindenre elég. Na és ezek után itt ezt a 8 csavart így egyszerűen el lehet távolítani, ezeket ide rakom a terítőre, hogy nehogy elguruljanak. Na, és így eltávolítható a teteje, és itt egyből látszik is, majd mindjárt mutatom, hogy, és érződik is, hogy ilyen gyári szaga van, mert hogy itt körbebelül van egy ilyen szilikon tömítés, ami megakadályozza, hogy levegő, nedvesség vagy bármi bejusson, tehát azzal együtt, hogy ugye így csavarozva van, de meg van oldva az, mindjárt mutatom itt közelről, hogy ez teljesen tömített módon, minden álló módon van elkészítve. Ez a fehér, ez itt körben egy gumitömítés, vagy ilyen szilikon, és ugye az is látható, hogy ide a pozitív pólusra egy kábel megy, a negatívra viszont 2, viszont ezek eléggé combosak ahhoz, hogy ugye ezt a 200 ampert át tudják vinni, hát ilyen rövid szakaszon ez a keresztmetszet elég, ezt így nem tudom megállapítani egyébként, hogy milyen, meg az is látszik, hogy ugye itt van a
BMS, hogy egy 200 amperes maximum kimenő áramot tudó BMS-ről van szó, ugye 3,2 voltos cellákat kezelhet, ugye ennek az akkunak a 12,8 volt úgy jön össze, hogy 4 darab ilyen 3,2 voltos lítium-vasfoszfát cella van benne összekötve, és az is látszik, hogy úgy vannak ráforrasztva, vagy hát így ráhegesztve tulajdonképpen ezek az összekötő alumínium lemezek a cellákra, és az is látszik, hogy itt köztük egy ilyen üvegszálas lap, vagy hát itt a tetejükön egy ilyen üvegszálas lap van, körbe is ilyen, meg itt a tetején is ilyen polifóm-szerű szivacsos kitámasztás van, ugye ez teljesen körbeveszi az akut, de az is látható még, hogy azon belül itt ez a fekete, nem tudom mennyire látod, ez a fekete, ez egy fémlemez, ez egy porfestett vaslemez, ami teljesen körbeveszi, egyfajta dobozként teljesen körbeveszi a cellákat, és azon belül is van még egy ilyen sárga üvegszálszövetes lap, tehát valójában ugye két rétegben is biztosítva van a mechanikai sérülések ellen, tehát ugye van először itt kívül ez a műanyagdoboz, a műanyagdobozon belül van egy ilyen polifóm ütéselnyelő réteg, egyfajta lökhárítóként úgymond, mint az autóknál, és azon belül nem bízták a véletlenre, mert nem csak úgy simán bele vannak rakva a cellák, hanem egy ilyen kb. 1 mm vastag vaslemezből készült dobozba van bent a 4 cella, az így teljesen körbeveszi az egészet, ilyen módon azért meglehetősen jól védve van szerintem a mechanikai behatások ellen, tehát valószínűleg egy leejtés során is. Nyilván a doboz maga lehet, hogy kívülről összetörik, de maguk a cellák jó eséllyel nem sérülnek meg, és így nem lesz velük probléma, vagy hogyha például ne adj Isten, mondjuk egy lakóautóba beépítve van, és akkor egy autóbalesetnél is ugye ez a belső fémház, ez szerintem valószínűleg elég jól meg tudja védeni mechanikailag a cellákat. Innen talán még jobban látszik, ott megpróbálok oda bevilágítani, és mutatni, hogy ott belül is ilyen lyukak vannak rajta azon a fémlemezen, hogy ott belül is ott van az a fémlemez, ott látszanak azok a polifóm darabok, és ott van bent az a fémlemez, ami teljesen körbeveszi. Meg még itt az is látszik egyébként, hogy az összes csavar meg csatlakozó az ilyen menetrögzítő, valamit rutyival rögzítve van, hogy ne tudjon esetleg egy rázkódástól például egy lakójárműben ugye meglazulni. Ez is igazából szerintem egy jó dolog. Azon kívül az is látszik egyébként itt ezen az oldalon, meg ugye itt is van egy szenzor, az is így hozzá van valamit rutyival ragasztva. Ez valószínűleg hőmérséklet szenzor, ami ugye egyrészt azt tudja érzékelni, hogy nem melegszik-e túl, meg ugye mivel ez az akku olyan, az előző videóban mutattam, hogy self-heating tulajdonsága van, tehát önfűtő képessége is van, ami azt jelenti, hogy 0 fok alatt ugye egyébként az ilyen lítium-vasfoszfát akkuk nem hagyják magukat tölteni, de ez, hogyha töltőáramot kap, akkor először felmelegíti a saját belsejét, a celláit 5 fok fölé, és akkor viszont elkezd tölteni, tehát valójában bármilyen külső hőmérsékletnél lehet tölteni, mert először fel tudja magát melegíteni, és utána pedig már tudja fogadni a töltést. Meg még itt az is látszik, hogy a BMS-nek itt alul ilyen hűtőbordái is vannak, ugye ő az is saját magát ezáltal ilyen passzív módon tudja hűteni, hogy ne melegedjen túl. Nyilván még jobban meg lehetne nézni, hogyha kivenném a dobozból, de az a helyzet, hogy alulról is az alatta lévő ilyen polifóm is bele van ragasztva a dobozba, és hogy azt kiszedjem, ugye mivel oldalt is vannak ilyen
polifómok, így feszegetni se igazán tudnám. Nem tudom, hogy hogyan lehetne roncsolás nélkül, úgyhogy erre nem vállalkozom. Elnézést kérek, hogy kiszedjem az egészet a dobozából, de szerintem a nagy része az azért így is látszott, hogy egyrészt hogy épül fel egy ilyen akku, másrészt, hogy ez szerintem konkrétan ez a példány meglehetősen jó minőségben van összeszerelve, mert ezek a cellák közötti hegesztett alumíniumlapok se fogják elengedni, úgy látszik, hogy elég nagy beolvadással meg vannak hegesztve. De ugye amit mondtam, hogy még arról is beszélni fogok, hogy milyen plusz lehetőséget ad a számunkra felhasználóknak, hogyha van egy olyan akunk, ami szétszedhető. Hozzáteszem még egyszer, amit már az előbb is mondtam, nyilvánvalóan ez garanciavesztést okoz, tehát hogyha azzal számolj, hogyha szétszeded az akut és bármilyen módosítást végzel rajta, akkor a gyártó annak utána nem fogja a garanciát érvényesíteni, hiszen te belenyúltál az ő akujába. A másik dolog meg, hogy azért így egy ilyenben óvatosan kell nyúlkálni, mert azért, ahogy a BMS-re is van írva, egy ilyen akku akár 200 amperes áramot is tud adni magából, ami azért nem vicces. Oké, hogy azért ezek a BMS-ekben vannak olyan védelmi funkciók, amik megakadályozzák az ilyenfajta kisülést. Egy pillanatnyi ilyen nagy áramerősség után, amikor érzékeli, hogy valami probléma van, akkor lekapcsolja a kimenetét, de ez csak akkor érvényes, hogyha a BMS-nek a kimenetéhez érsz, hogyha az akun belül ott már matatva a cellák között érintesz össze valamit, ott már viszont a BMS nem fog tudni segíteni, tehát baromira vigyázni kell, hogy mit érintesz meg. Én azt mondom, hogy ha nem tudod, hogy mit csinálsz, hogyha nem értesz hozzá, akkor semmiképpen ne kezdj bele, csak akkor kezdj el egy akku belsejében matatni, hogyha tudod, hogy mi micsoda, és tudod, hogy hogyan nem fogsz balesetveszélyt okozni magadnak. Na de, hogy plusz lehetőségek. Hogyha van egy olyan akunk, aminek le tudjuk venni a tetejét, és a belsejében tudunk nyúlkálni, akkor meg tudjuk azt csinálni, hogy tudunk készíteni magunknak plusz kimeneteket. Ugye normális esetben az akunak ez a 2 portja van, amire valami fajta sarúval lehet csatlakoztatni különböző fogyasztókat, vagy invertert, vagy bármit. De mi akár azt is megcsinálhatjuk, hogyha hozzáférünk az akku belsejéhez, hogy vagy a BMS-nek a kimenetére akár külön egy ilyen XT90-es, vagy akár egy ilyen nagy Anderson csatlakozót rákötünk megfelelő vezetékekkel, vagy ami most nálam nincs itthon kéznél, de például akár megcsinálhatjuk azt is, hogy egy szivargyújtó csatlakozót rákötünk, valahol átfúrjuk a házat, ott kivezetjük a vezetéket a BMS kimenetére, illetve ide a pozitív pólusra rákötjük a megfelelő vezetékeket, és kivezetve az akku oldalán vagy a tetején kaphatunk különböző plusz kimeneteket, például, ahogy mondtam, szivargyújtó csatlakozót is, vagy ez az XT90, ilyen van jellemzően a Power Station-öknek, ezzel a nagy Andersonnal, ezzel pedig akár egy 50 amperes kimenetet is tudunk magunknak csinálni, és akkor azzal elérhetjük azt, hogy egyfajta ilyen fapados Power Station-ként fogunk tudni használni egy ilyen akut. Például egy szivargyújtó csatlakozóval ugye arra csatlakoztathatsz bármit, ami ilyen autós szivargyújtó csatlakozóról működtethető, azzal együtt, hogy közben meg ugye az akunak a normál kimenete az szabadon megmarad, és nem foglalja el, tehát ilyen módon tulajdonképpen az akunk kihasználhatóságát tudjuk javítani, hogyha le tudjuk venni a tetejét, és a belsejébe hozzáférve akár ilyen plusz kimeneteket tudunk barkácsolni magunknak. Nos, ez a videó ennyi lett volna, remélem, hogy tudtam érdekes vagy hasznos információkkal szolgálni, hogyha igen, szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ilyen lítium-vasfoszfát akukkal kapcsolatos videók is jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!